Nagy szeretettel köszöntök mindenkit a novemberi Balaton partjáról. Jelenleg Balatonfenyvesen horgászunk Waltner Tomi barátommal egy hetet, és a lassan téli időszakra készülő pontyok közül igyekszünk pár darabot kamera elé tartani. Közel sincs egyszerű dolgunk, a pontyok ebben a lehűlő vízben már egészen máshogy táplálkoznak, nagyon vissza kell lassítani a pecát, de mi ennek ellenére igyekszünk megtenni mindent, és már eddig egész jól áll ez a horgászat, ugyanis nem ma kezdtünk, hanem már több mint 2 napja, és több szép halat is sikerült fognunk, egy 18 és egy 19 felettit is. A Balaton és a vadvizek szerelmeseként folyamatosan keresem a kihívásokat és az új helyszíneket. Ezúttal most a Balaton déli partján horgászok, ami rendhagyó, ugyanis itt még nem készítettem filmet. A horgászatomnak egyébként az apropója, hogy nem először horgászok itt, egészen konkrétan Balatonfenyvesen. A múlt héten már egy pár napot töltöttem itt, ahol egy nem mindennap élményben volt részem, ugyanis egy 3 napos gyors horgászat keretein belül sikerült megfognom az eddigi legnagyobb balatoni pontyomat, ami egyben az egyéni rekordomat is jelentette, egy gyönyörű 27.650 grammos pikkelyes személyében. A következő pár napban igyekszem bemutatni azt, hogy ebben a lehűlő 10 fok alatti vízhőmérsékletben hogyan horgászom egy nagy pontyra a Balatonon, illetve természetesen azt is, hogy milyen út vezetett a balatoni rekordom megfogásáig. Számomra a Balaton jelenti a pontyhorgászat csúcsát. Itt kezdődik és itt teljesedik ki az igazi nagy pontyhorgászat nekem. Egy nagyon tanulságos és hosszú év van mögöttem, ahol sok érdekes horgászatban volt részem, de azt hiszem, hogy kijelentettem, hogy az igazán nagyok eddig elkerültek, viszont az év végéhez közeledve, október utolsó napjaiban kedvenc vizem, a Balaton megajándékozott az új egyéni rekordommal, ami egy 27.650 grammos pikkelyes volt itt Balatonfenyvesen. Nehezen találom a szavakat, mert még mindig hidegrázós erről a fogásról beszélni, viszont fontos megemlíteni, hogy ez a fogás, ez a pillanat nekem, ez még mindig csak egy állomása ennek a hosszú útnak,
viszont azt hiszem, hogy büszke jelenthetem, hogy ez most egy nagy pillanat, úgyhogy tekintsétek meg erről a különleges arról készült felvételeket. És akkor íme 27.650 g az eddigi legnagyobb balatoni pontyom, és egyben a személyes egyéni rekordom. Itt Balatonfenyvesen a K19 apartmanházaknál, hát ez zseniális peca, zseniális hely. Nem is nagyon tudok mit mondani, a hal mesél helyettem, nézzétek, milyen szép. A Balaton sohasem könnyű pálya, de nemhogy novemberben, tejködben, méteres hullámokban, az éjszaka közepén. Hát én ezért szeretem, meg azt hiszem, hogy ezért csináljuk. A horgon pedig egy kifejezetten jó hal küzd. Szóval, hogy a tejködbe GPS-szel közlekedünk ilyenkor, ez Harradaron, de a Fishing Points applikáción keresztül is nagyon jól követhető. Ezt a gyönyörű pikkelyest ezt most a bójától 146 méterre sikerült megmeríteni, és én még a bója mellé horgáztam tovább, tehát ez azt jelenti, hogy közel 170 méterrel a bójától sikerült megmeríteni. Még novemberben is jó erőben vannak, úgyhogy a szerelék gyorsan visszakerül, meg robogunk ki a partra mérlegelni, meg fotózni. Kevés halas peca és igazán nehéz körülmények, de ilyen halakért maximálisan megéri. Anyád, apád! Köszönjük az élményt! Találkozunk jövőben is! Sokat nem kellett úsztatni.
Tomikám, kezd kikerekedni a pecánk. Hát ez brutál. 20 fölötti tükrös? Novemberben a Balatonban. Gratulálok. Zseniális. Következő pár gondolatban igyekszem összefoglalni azt, hogy én milyen helyeket horgászok a Balatonon, illetve a helykeresés folyamata az nálam hogy néz ki. Én azt gondolom, hogy egész évben óriási jelentősége van annak, hogy milyen helyeket horgászunk, és hogy hol kínáljuk fel a csalit, viszont ebben a lehűlt vízben különösen fontos, ugyanis amikor a hal ilyen keveset táplálkozik, és nem mozog már akkora pályát, mint meleg vízben, amikor gyorsabb az anyagcseréje, ezért ilyenkor erre különösen oda kell figyelni. Én minden esetben 3 eszközt használok, ezeket emelném most is ki. Ezek közül az alap, a legfontosabb és elengedhetetlen, az a medertapogatórúd. Hogyha elég alapos az ember, akkor egyébként ezzel teljes egészében le lehet fedni a helykeresést. Nyilván egy oldallátós szonár, amit én is használok, nagyon sokat könnyít, és sokkal több visszajelzést kap az ember a pályáról, így az is egy nagyon fontos alappillére, viszont hogyha elég alapos az ember, akkor gyakorlatilag elengedhető. Apróságnak tűnhet, viszont a talajmintavevő használata is elengedhetetlen, ugyanis ezzel áll össze a teljes kép a mederrel és az iszaprétegződésekkel kapcsolatban. Így nagyon pontos visszajelzést kapunk arról, hogy a pontyok mit fogyaszthatnak, milyen táplálékok találhatóak előttünk a mederben. Ami itt látható mellettem, ez egy éjszakai világítás, ez van egyébként a bójákon is, illetve itt a parton is. Ez azért nagyon fontos, mert enélkül éjszaka kitalálni borzasztó nehéz lenne, illetve most ennek a leszúrnak az apropója az az, hogy a zsinórsülyeztőmet is ehhez kötöttem, ugyanis majd látszani fog, de hogy egy madárrezervátumban körülöttünk 100-ával a hattyúkacsák, nyilván nem szeretnénk állkapásokat vagy csippanásokat, illetve a madarakat kellemetlen helyzetbe okozni a zsinórjainkkal, úgyhogy ez egy nagyon fontos apróság, ennek használatát mindenkinek javaslom, mert enélkül az ember elveszik az éjszakában. Ezen a horgászaton most én igyekeztem kimaxolni a horgászrend adta lehetőségeket, és az egyik bójámat mindenképp 450 méter környékén szerettem volna elhelyezni, mert azt gondolom, hogy ebben a lehűlő vízben már nyilván minél beljebb húzódnak a halak, és a másik botommal pedig próbáltam egy olyan sávot keresni, ugye ami a déli partra jellemző, ennek a parti marásnak a vége és környéke, ami jól megvezetheti a halat. Jelenleg most úgy horgászok, hogy a középső botom van a pályának a szélén, 445 méteren egészen pontosan. Itt egy elég jó iszapos rész van. Ezt úgy kell elképzelni, hogy körülöttünk mindenhol elég mély iszap van, itt meg egy folton picit fölkeményedik és több a kagyló az iszapba. Egyébként erről a helyről fogtam a 27 kg feletti szóban forgó pontyot is. Míg a másik botommal ennek a váltónak horgászom a részeit, ugye ennek a törésnek a végét, ahol én úgy gondolom, hogy elvonulhat a hal. És nagyon fontos az is, hogy az etetés kialakítását is mindkét hely esetében máshogy csináltam, ugyanis míg ezt a középső iszapos részt megpötyögtettem egy csalival, addig a váltót hosszában etettem, pont azért, hogy a végig vonuló halat kicsit jobban fel tudjam tartóztatni, illetve könnyebben meg tudjam fogni. Az előbb említett pályákon egyébként elég kevés a természetes táplálék, annak a feltérképezésében nagyon sokat segített a talajmintavevő, és pont ezért számít nagyon sokat az, hogy az etetéseit hogyan alakítja ki az ember, erről majd beszélek részletesen később, viszont még amellett nem megyek el szó nélkül, hogy a radar és a szonár egyébként olyankor is nagyon jól tud jönni,
amikor olyan idő van, mint most, novemberi Balaton, hogy sokszor az ember az óráig nem lát a tejködbe. Na hát ilyenkor szonár vagy radar nélkül vízre menni, az a életveszély kategória, hogy ezzel vigyázzon mindenki. Nappal is érkeznek a kapások, nem is akármilyenek. Egyelőre most úgy néz ki, hogy beigazolódik, amit kitaláltunk, mert 5 kapásból ez az 5. 15 kg feletti halunk. Novemberben, a Balatonon, nem gyenge. Balatonfenyvesen vagyunk, a K19 Balatonparti Horgászház és Nyaralóban, mellettem pedig Kovács Dani, a helynek a tulajdonosa és üzemeltetője. Dani, először is engedd meg, hogy ilyen formában is köszönetet mondjak azért, hogy itt lehetünk nálad, ilyen körülmények között horgászhatunk és ilyen halakat foghatunk. Én nagyon szeretem a nomád körülményeket, de így az ősznek a derekán kifejezetten jó ilyen infrastruktúra mellett horgászni. Kérlek egy pár szóban mesélj arról, Dani, hogy az ideérkezők nálad mire számíthatnak, illetve hogyan zajlik nálad a foglalásnak a menete, hol találnak információkat egy ideérkező vendégek? Egy teljesen felszerelt házat fognak találni, és alapvetően egy vadregényes horgászhelyet. Aki szereti a nyugalmat és az érintetlen természetet, annak ennek megfelelő. Nagy horgástégünk is van, úgyhogy szerintem kényelmesen el tudnak férni. És foglalni pedig a Facebook oldalunkon lehet, illetve e-mailben, telefonon, illetve a Haldorado weboldalán is megtalálható minden információ, és itt a leírásban is látni fogjátok, hogy hol. És ezen felül, ha ez mind nem lenne elég, még a Vojli Balaton weboldalán is elérhetőek vagytok, és azzal egészíteném ki a mondanódat, hogy mi most ugyan 4 bottal horgászunk, de itt nagyon kényelmesen 8 bottal is el lehet férni, úgyhogy ne óckodjatok a nagy társaságtól, gyertek, horgászatok ilyen körülmények között is, és fogjatok ilyen szép halakat. Amiről még nem esett szó, az a felszerelés, a bot, az orsó, az előkék,
illetve a zsinorok, amiket ezeken a horgászatokon én használok. Botnak a Black Edition 3 méteres 2,5 librás jó kis fárasztó csónakos botjainkat használom, ezeket én nagyon-nagyon szeretem. Orsónak Black Edition 10.000, ez is bírja a strapát, még zsinorból a Max Motion Reelback és a jó öreg 55-ös elengedhetetlen Strong Leader. A felszerelésem az egy pofon egyszerű, klasszikus, elhagyós oldalklipszes megoldás. Ez most konkrétan egy Nash kapocs, de egyébként a Korda hibridje is tökéletesen megfelel erre a célra. Súlyok tekintetében elhagyós változatokat használunk. Ezek ilyen homemade, saját magunk által készített, elhagyós, környezetbarát súlyok. Nincsen gond a köves megoldással, viszont olyan szélben, mint ami most is jelenleg van a Balatonon, illetve áramlatokban, 450 méteren az nem fog megállni. Úgyhogy ez most konkrétan egy vasgolyó, ez pedig egy nagy anyacsavar, amik tökéletesek erre a megoldásra. Mint azt a bevezetőben is említettem, nagyon lehűlt vízen horgászunk, és ilyenkor különösen felértékelődnek azok az apróságok, hogy például hogyan is kínáljuk fel a csalit. Itt most bemutatom azt a 3 előke típust és csalizási megoldást, amit én használok. Azért az nagyon fontos megjegyezni, hogy egy ilyen horgászaton, főleg ennyire hideg vízben nincs arra opció, nincs arra lehetőség, hogy egy nagy pont kétszer kifújja a horgunkat. Tehát, hogy ha az egyszer fölveszi a csalinkat, akkor annak akadnia kell, és tartani is. Úgyhogy érdemes minimálisra csökkenteni annak a lehetőségét, hogy a ponty kifújja az előkénket. Balatoni viszonylatban kifejezetten rövid előkéket használunk, ezek ilyen 15 cm hosszúságúak. Ez is mind a jókadást szolgálja, illetve a horogfenés sem elhanyagolható, és minden apró részletére figyelni kell az előkénél. Itt most egy 1x24-es változat látható a kezemben, de amikor már fölépült a horgászat üteme, akkor összefaragott 24-jel is fogtunk már szép halakat, úgyhogy ezek az előkék és csali felkínálási módok, amik most nekem itt jól működtek ezen a horgászaton. Ami egy nagyon fontos apróság, és ilyen hideg vízben kifejezetten sokat tud segíteni, az egy apró PVA tasak, amit így szinte csak a horog mellé akasztok, és ez így kerül majd leengedésre. Hát ez elég gyorsan bebizonyította, hogy miért is szeretjük, ugyanis látszólag sokkal gyorsabban reagált rá a hal. Tehát, hogyha ez került be a vízbe, akkor sokszor fél órán belül már volt kapásunk, ami ezzel a 10 fokos novemberi Balatonon nem kis szó. Túránk végéhez közeledve azt hiszem, hogy kezd összeállni minden. Az elmúlt 4 kapásunk eredménye. 4 darab 16 kg feletti ponty. Erről szól az igazi balatoni nagyponty horgászat. Hasznos kiegészítőim sorát erősíti ez a nagy kapacitású Batmanke lítium akkumulátor.
aminek az ereje 60 000 hektáron sem hagy cserben. Nagyon magabiztos érzést ad az horgászat közben, hogy nem kell azon matekozni, hogy vajon van-e még egy behúzás az akkumulátorban. Ezekkel az aksikkal akár 30 km is megtehető. A következő pár gondolatban essen szó arról, hogy milyen csalikat használtam ezen a horgászaton. Amiket itt láttok, ez kizárólag a Krillforce termékcsalád, nem okozok ezzel szerintem meglepetést, termékpalettánk egyik zászlóshajóra, illetve nekem az egyik személyes kedvencem. Erre a horgászatra a hideg víz miatt hoztam magammal 20-ast is, illetve a 24-est, ami jó bevált méret, illetve a szokásos kihagyhatatlan 30-as csali. A horgászatomat úgy építettem föl, hogy kezdetben 20 és 24-es méretet etettem, viszont amikor elkezdett fölépülni a horgászat, akkor már kizárólag 30-asat etettem, de még mindig 24-esre horgáztam rá, ugye már a hideg víz miatt. Apropó hideg víz, itt vannak most a PVA bag liquidek is, amik ebben a hideg vízben rendkívül jól felgyorsítják a csalinak a hatásmechanizmusát. Ezeket én egy nappal előtte belocsoltam, hagytam egy kicsit állni, és utána a hideg vízben sokkal jobban dolgoztak a csalik. Ezen a horgászaton én most kizárólag már csak az Indian Spice-t és a Krill Naturt használtam a lehűlő vízre való tekintettel, viszont az igazán nagy halaimat a Krill Naturral fogtam, a csalizó, balanszokkal, illetve a süllyedő natur változattal. A pakolás közbeni órák is tartogattak még meglepetéseket. Túránk utolsó halát tartom a kezemben. Hát sokat ő sem ront az átlag súlyon. 15-ös forma, őt már le sem értük. Sőt, ki se viszem. Itt a törés oldalán engedem már vissza.
Elérkeztünk a horgászat idézőjelbe tett legszebb részéhez, a pakoláshoz. Fáradtan, de lassacskán hazaindulunk, de előtte még pár gondolatban összegezném az elmúlt 2 itt töltött horgászatnak a tanulságait, statisztikáit, hogy mégis mi történt velünk pontosan. Ugye az első alkalommal múlt héten, amikor itt voltam, sikerült megfognom azt a gyönyörű 27 kg feletti pikkelyest, amit már láttatok is, illetve az mellé még 3 darab 15 kg feletti pontyot. Az is egy nagyon-nagyon jó horgászat volt, és már akkor sok értékes tapasztalatra tettem szert, és annak a horgászatnak egyébként az volt a célja, hogy a most itt töltött közel 1 hétre nagyjából összeálljon, hogy mégis mi az, amit itt csinálni kell, ugyanis azért ez egy ismeretlen pálya volt számomra. Az akkor megszerzett tapasztalatokat most egy picit finomra hangolva már egy jól összerakott stratégiával nagyon szép halakat sikerült fognunk, szám szerint több mint 30 darabot, aminek több mint az 1/3 15 kg feletti volt, ezzel is igazolva azt, hogy nagyjából jó irányba gondolkodtunk. Szeretett vízünk a Balaton most is fantasztikus élményekkel ajándékozott meg bennünket. Azt hiszem, hogy méltóképpen sikerült zárnunk ezt az évet, és tényleg egy fantasztikus élmény volt. Jöhet egy pár hónap téli pihenő itt a Balatonon, addig kergetjük majd a süllőket, tavasszal pedig újra találkozunk a Balaton partján. Én nagyon szépen köszönöm nektek a figyelmet, hogy velem tartottatok, velünk tartottatok, és bízom benne, hogy tetszettek nektek ezek a felvételek. Sziasztok!